Köszöntöm kedves nézőinket! Nagykunsági Krónika című közéleti magazin műsorunkat látják. Kérem, tekintsék meg műsorajánlónkat! Aktuális kérdések című magazin műsorunk következik. Mai témánk mammográfiai szűrésre kerül sor Karcagon. Nagyon sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket Aktuális című műsorunkban. Mai vendégünk Tótné Kálmán Erzsébet, járási vezető, védőnő. Köszöntöm itt a stúdióban. Én is sok szeretettel köszöntöm a nézőket, és mivel ebben a minőségemben most vagyok itt először, szeretnék egy pár mondatba bemutatkozni. Mint járási vezető védőnő dolgozom, ma már 3 járás védőnőinek a munkáját szakfelügyelem, támogatom és ellenőrzöm. 92-től Tiszafüred és Kunhegyes járást, és 2 éve hozzám tartoznak a karcagi járás védőnői is. Ebben a minőségemben ülök most itt, hiszen nem csak a védőnői munkát támogatom és ellenőrzöm, hanem az egészségfejlesztés is nagyon fontos területe a mindennapi munkámnak. És mivel itt van már Karcagon az emlőszűrő busz, szeretném felhívni a figyelmet, illetve 1-2 aktuális információval támogatni a kedves nézőket, hogy miért is fontos ez, hogy elmenjenek erre a szűrésre. Pár héttel ezelőtt a házi orvosok aktualizálták a szűrendők listáját. Minden évben a 45 és a 65 év közötti hölgyek kerülnek behívásra, akik 2 éven belül nem voltak szűrővizsgálaton. Ők már az elmúlt napokban megkapták a behívólevelet a pontos dátummal, hogy mikor kell megjelenniük a szűrésen. Ha valaki nem ebbe a korosztályba esik, de szeretne szűrésen megjelenni, 40 éves kortól fogadja a hölgyeket a szűrőbusz, és az a teendőjük, hogy vagy a házi orvostól, vagy a nőgyógyásztól kérnek emlőszűrő vizsgálatra, mammográfiára egy beutalót. Ezután felhívnak egy telefonszámot, ami a 30-as 257 28 36, ez Budapesten fog csörögni. A szűrőközpontban elmondják, hogy szeretnének Karcagra időpontot kérni, és akkor megkapják a pontos időpontot, hogy mikor menjenek a szűrésre, hogy ne legyen túl nagy várakozási idő. A 65 év felettiek is ugyanígy kérhetik, akik szeretnének elmenni szűrésre. Több telefonos megkeresést szoktam kapni, hogy tavaly volt, de szeretne évente elmenni, ugyanez vonatkozik azokra is, hiszen a rendszer 2 évente hívja be a hölgyeket, de lehetőség van arra, hogyha valaki szeretné évente is elmenjen, szintén egy beutalóval és időpontkérés után jelenhet meg. Még szeretném elmondani a nézőknek azt is, hogyha valakinek nem jó ez a július 7-i időpont, amíg a busz itt tartózkodik Karcagon, ez a behívólevél 1 évig érvényes, tehát ne dobják el, rajta van az emlőszülőklinika Szolnokon a telefonszáma, és kérjenek Szolnokon egy időpontot, utazzanak be, az úti költséget az egészségbiztosítási pénztár minden esetben utólagosan megtéríti. Nagyon fontosnak tartjuk a szűrésen való megjelenést. Főorvosnő is azt gondolom ugyanerről beszélt a műsorban, és én is szeretném fölhívni a figyelmet, hogy fontos, hogy 2 évente azok a hölgyek, hiszen nem véletlenül a 45 és a 65 éves korosztályt hívja be a rendszer, hiszen ők a legveszélyeztetettebbek erre a betegségre, ez a korosztály azért fiatalabbakat azért nem, és az idősebbeket azért nem, mert a statisztika azt mutatja, hogy náluk kevésbé fordul el az emlőelváltozás megbetegedése. Igazából nagyon támogatjuk ezeket a kihelyezett szűréseket, és ezért is motiváljuk a nézőket arra, hogy jelenjenek meg, hiszen szeretnénk minden szűrést minél közelebb vinni. A nőgyógyászati ményakszűrés ugye helybe elérhető a nőgyógyászok által, az emlőszűrő buszokat azért támogatjuk és azért szervezzük ki területre, ne kelljen túl sokat utazni. Ugye ide Karcagra Beregfürd és Kunmadaras és Karcag hölgyei vannak behívva, tehát azt gondolom, hogy túl sok utazást nem igényel és túl sok átszervezést, még akkor sem, ha valaki dolgozik. Illetve akinek valóban nem felel meg, akkor az szeretnék, ha beutazna Szolnokra.
Igazából azt szeretnénk elérni, hogy a lakosságnak 60-70%-a megjelenjen ezen a szűrésen, akkor mondhatjuk egy lakosságra, hogy megtörtént a női lakosság átszűrtsége, és akkor tudjuk biztonsággal azt mondani, hogy időben kiszűrésre kerültek azok az elváltozások, amiket nagyon fontos ebben az életkorban kiszűrni. Többször kaptam már telefont, hogy behívó, tehát a szűrés után kaptak egy újabb vizsgálatra időpontot, és ilyenkor megértem, természetesen mindenki megijed. Én azt szeretném, hogyha a nézők elmennének ezekre a tisztázó vizsgálatokra, hiszen sokszor bebizonyosodik, hogy csak ki kell egészíteni akár egy ultrahangos vizsgálattal, vagy bármilyen egyéb vizsgálattal, és nincs komoly elváltozás. Illetve azok a hölgyek, akik 2 éve megjelennek a rendszerbe a szűrésen, biztosak lehetnek abban, hogy időben kiszűrésre kerülnek, és ha időben megtörténik a kezelésük, akkor hosszantartó életeményében lehetnek tovább. Nekünk ez a célunk, hogy a hölgyeket ne veszítsék el a házasságaik, ne veszítsék el a gyerekek, az unokák, hogy minél tovább hosszantartó egészséges életet éljenek. Az életben a legfontosabb az egészségünk, hiszen ez az életünknek a záloga. Még a napjainkban is nagyon sokan vannak olyan hölgyek, akik félnek ettől a szűréstől, sebes veszélyeket látnak benne. Ugye ez a mammográfiai szűrés sugárral történik, és nagyon sokan vélekednek még úgy, hogy ez káros a szervezetre. Mivel tudjuk őket megnyugtatni, ezeket a hölgytársakat? Azt tudom elmondani, hogy mint minden szűrővizsgálaton nagyon komoly hatástanulmányok és vizsgálatok előznek meg. Tehát nyilván ilyenkor mérik az emlőnek, vagy megmérték az emlőnek a terhelhetőségét. És nem véletlen, hogy hangsúlyozzuk ezt a 45 és 65 év közötti korosztálynak a 2 éven te megjelenését, mert ezt valóban tudományos vizsgálatok igazolják, hogy nem terheli akkor a sugármennyiség, hogy ebből bármi probléma lenne. Tudom, mert az előző szűrésünkön is fölmerült, hogy a Facebookon olvasták a hölgyek, és ez ilyen szájról szárja terjedt a rémhír, hogy összenyomja és a sugár, és sok minden, hogy milyen veszélyeket rejt magába. Teljesen meg tudom nyugtatni a hölgyeket ezügyben, hogy nem terheli az emlő állományát. Én úgy szoktam fogalmazni, hiszen jó magam is részt veszek az 2 évenkénti emlőszűrésen, hogy nyilván egy kis kellemetlenséggel jár, hiszen megfelelően össze kell nyomni az emlő állományát ahhoz, hogy jól vizsgálható legyen. És ugye az a cél, hogy egy jó felvételt készítsenek az emlő állományáról, hiszen csak akkor vizsgálható. Ma már 2014 óta nagyon korszerű busszal járják az országot az emlőklinika, már most digitális felvételeket készítenek, és akkor itt szintén szeretném információként elmondani, hogy aki 2014 előtt volt, és megkapta, ők még postán kapták a leletet, az legyen szíves ebben az évben hozzá el magával a leletét, hogy megtörténjen az összehasonlító elemzés, hiszen nem csak a jelenlegi felvételt nézik meg, hanem a korábban készült felvételekkel is összehasonlítják. Aki 2014-15-ben már megjelent szűrésen, ott már nem kell, hiszen tárolva vannak ezek a digitális felvételek, és megtörténik az összehasonlítás. Postai úton történhet a leleteknek a kipostázása. Én azt szoktam javasolni, hogy aki szeretne biztonsággal leletet kapni, helyben kifizethető az emlőszűrő buszon 130 forint a postaköltség, nem gondolom, hogy olyan nagy megterhelést jelentene, hogy ne lenne érdemes ezt befizetni, és akkor akár a negatív leletről is, hiszen leletet csak a pozitív esetekben postáz hivatalból. Az emlőszülőklinika, viszont aki befizeti, az megkapja a negatív leletet is, és akkor rajta van, hogy akkor 2 évente vagy 2 év múlva jelenjen meg újra szűrővizsgálaton. Ezek a leletek, hogyha netalántán pozitív, mennyi idő múlva kerülnek kipostázásra? 2-3 héten belül, tehát ahogy nyilván összegyűjtik az itt megfelelő felvételeket, és akkor a leletezés után 2-3 héten belül, tehát nagyon rövid az átfutási idő. Ugye halljuk napjainkban, hogy van egy másfajta mód és az ultrahangos vizsgálat. Mi a különbség az ultrahangos és a mammográfiai vizsgálat? Én azt mondanám, hogy egymást kiegészítik. Tehát a szűrő jelleggel az a mammográfiás vizsgálat, és amennyiben bármilyen olyan eltérést, hiszen azért lehetnek a mélybe, vagy a emlőbe messzesedések, tehát bármit, vagy egy tömöttebb és sokkal másabb az emlőállománya, akkor egy behívják a hölgyet, és egy kiegészítő ultrahangos vizsgálat minden tisztázódik.
Nagyon sok hölgy azért nem megy el, mert azt mondják, az a hiedelem, hogy nagyon sok időt elvesz, és ő erre nem szán időt. Mennyi időt veszel az életünkből egy ilyen szűrés? Mondta a beszélgetésünk elején, hogy ugye mindenki kap napra időpontot, a napon belül órára is kap időpontot? Órára, percre. Tehát be vannak osztva a hölgyek, úgy történik a behívás, napra pontosan be vannak osztva a hölgyek, és az a tapasztalatom, és igazából ennek mindig kutatom az okát, hogy az első egy-két-három napban nem nagyon nagy a tömeg. Tehát nem mennek el a hölgyek. Lehet, hogy később a behívó levelek minden esetben már ott vannak, tehát kipostázásra kerültek, vagy később értesülnek arról szájhagyomány és a szomszédasszony és a barátnőtől, hogy ja, itt a busz, és akkor nézzük már meg pontosan, mikorra van időpontunk, és akkor előfordulhat azért az utolsó napokban olyan, és ilyen szokott előfordulni az utolsó napokban, hogy picit borul a behívási rend, mert akik esetleg a múlt héten nem jelentek meg, azok most szeretnének megjelenni. Egyet tudok mondani, hogy senkit nem küldenek el szűrés nélkül. Egy kis türelmet kérünk, hogyha esetleg föltorlódást észlelnének a következő hétvége felé. Ez ebből adódik, hogy az első napokban nem olyan nagy a megjelenés, és ha valaki időpontot szeretne, mindig ezt szoktam kérni, a rendkívüli időpontot, aki nem kapott behívólevelet, hogy a hét elején, vagy amikor megjelenik a busz, minél hamarabb kérjen időpontot, de mondom, mindenkit megszűrnek. Egyébként, ha pontosan időpontra mennek a hölgyek, akkor ez egy 45 percnél többet nem vesz, hiszen van egy adminisztrációs része, és aztán van a szűrési része. Tehát elvileg nem lenne sok a várakozási idő, pontosan ezért vannak percre beosztva a hölgyek. Ugye ez a szűrés már azért évek óta megrendezésre kerül. Mi a tapasztalat, a hölgyek hány százaléka vesz, a behívottak hány százaléka vesz részt ezen a szűrésen, tehát mennyire élnek ezzel most a lehetőséggel? Tavaly nagyon jó volt Karcagnak a szűrése, és nagyon bízom a hölgyekben, hogy az idén is hasonló eredményeket fogunk elérni, megközelítette a 70%-ot. Tehát ez nagyon-nagyon jó volt Karcag városnak. Nyilván a vidéknek azért nem ilyen magas az átszűrtsége. Azt gondolom, hogy egyre inkább a köztudatban is valahogy beívódik, hogy igen, akkor két évente. Évente itt van a busz, csak mindig ugye két évente vannak behívva a hölgyek. Mi beszélünk, szakemberek azt mondjuk, hogy első körös behívás és másodkörös behívás. Az első körös behívásokban azok tartoznak, akik már két éve is megjelentek. Tehát ők azok, akik azt gondoljuk, hogy fontos az egészségük, és két évente ők igen odafigyelnek arra, hogy akkor ebben az évben következik az emlőszűrős. A másodkörös behívások azok, akiket már kicsit elvesztette a rendszer, ha szabad így fogalmaznom, két éve, négy éve, hat éve, illetve soha nem voltak szűrésen. Nekünk ez lenne a célunk, hogy ezek a hölgyek feltétlenül jelenjenek meg, főleg aki még sosem volt, vagy nagyon régen volt. Ezért is vagyunk főorvosnő, és én is itt a műsorban, hogy remélem sikerül megszólítani a hölgyeket, hogy érezzék azt, hogy milyen fontos, és mondom, egy kicsi kellemetlenséggel járó, de aztán egy nagy megnyugvást hoz, és azt mondhatja az ember, hogy igen, akkor két év múlva majd újra eljövök, hiszen semmi problémám és egészséges vagyok ezen a területen. Említette, hogy a 45 és 65 év közötti korosztályt hívják. Ez a korosztály veszélyeztetett. Ezen a korosztályon kívül még kik azok, akik veszélyeztetettek, és jó lenne, hogyha elmennének szülésre? Illetve a veszélyeztetettség alatt azt értem, hogy ebben a korosztályban jelenik meg. Ez nem azt jelenti, hogy nyilván az összes 45 és 65 év közötti természetesen. Akinek a családi anamnézisében már előfordult, és azt is azt mondjuk, hogy ez nem öröklődik, a hajlam öröklődhet rá, és nyilván, hogy olyan biológiai tényezők és életmódbeli tényezők még ehhez hozzátársulnak, ezért azt szoktuk mondani, hogy akinek főleg akár az anyai ágon öröklődő, vagy bármelyik rokonáról tud, hogy esetleg emlődaganata volt, emlőrákos volt, műtéten esett át, azok a hölgyeket javasoljuk nyilván, hogy figyeljenek oda az egészségre és menjenek el, de javasolni szoktuk, hisz ugyanilyen fontos az emlőnek az önvizsgálata. Hogyha bármi olyan elváltozást, deformitást, akár alakilag, akár tapintással észlelnek, akkor azonnal. Még egy dolgot fontos elmondanunk, hogyha bárkinek egyébként tünete vagy panasza van, akkor nem az emlőszűrőbuszt javasoljuk, hogy jelenjen meg, hanem az emlőszűrő klinikára, Szolnokra kérjen.
egy beutalót, és utazzon be, hiszen ott már akkor, ha bárkinek panasza van, akkor egy kiegészítő vizsgálat, az ultrahangos vizsgálat is megtörténik, és nem kell esetleg kétszer megjelennie, és az idő telik, és nyilván az izgalom és a feszültség az fokozódik. Hát akkor legyünk figyelmesek magunkkal, és törődjünk az egészségünkkel, hiszen a megelőzés a legfontosabb. Igen. Tehát igen, már ne a bajt kelljen orvosolni, igen, hanem előzzük meg, így hogy ne van, is alakuljon ki semmilyen probléma. A prevenció nagyon fontos, probléma. Azt gondoljuk. Így van. A hölgyek a behívó levélben biztos meg van fogalmazva, hogy pontosan hol van ez a busz, de mondjuk el itt is a televízióban, a kórház, tehát igen, a, kórház igen, mellett, a kórház mellett igen, áll a busz, igen, július 7-ig, és 7-ig. Ott várja a hölgyeket, és kedves hölgytársak, hogyha lehet, akkor mindenki a megadott időpontban jelenjen meg, ezzel is ugye elkerülve a tumultust, hogy ne kelljen sok időt ezzel a szűréssel eltölteni. Igen. Én köszönöm szépen, hogy itt volt a stúdióban, és a témával kapcsolatban elmondta az információkat, és kedves hölgytársakat pedig biztatom, hogy éljünk minél többen a lehetőséggel, és keressük fel a buszt, a szűrőbuszt. Köszönöm szépen, köszönöm én is a lehetőséget. Köszönöm. Kedves nézőink, köszönöm szépen a figyelmüket. Kedves nézőink, karcagi híreink következnek, melyben az elmúlt időszak legfontosabb eseményeit foglaljuk össze. Kérem, tekintsék meg! Hamarosan érkeznek Milánóból a kamionok. A Kárpátok-Alpok ZRT gondoskodik majd a pavilon bontásáról és Karcagra szállításáról. A milánói világkiállítás magyar pavilonjának Karcagon történő újjáépítéséről tárgyalt június 12-i soros ülésén a képviselőtestület. Az Erzsébet ligetben felállítandó fűthető épület alkalmas lesz bel és kültéri, kulturális, hagyományőrző rendezvények megtartására épp úgy, mint kézműves alkotások a kazah-kun kapcsolat lovas élmények bemutatására. A kormány határozat szerint a városnak is van feladata, ki kell építeni a területre a teljes körű infrastruktúrát, megkérni az engedélyeket. Ezekre idén 328,9 millió forintot kapott 2018-ban. 1108,1 milliárd forint forrás áll majd rendelkezésre. A Kárpátok-Alpok ZRT gondoskodik a pavilon bontásáról és Karcagra szállításáról. A képviselők döntöttek arról is, hogy a város az átadás átvétel lebonyolítására egy budapesti ügyvédi irodával, a Karcagra érkező mindegy 35-40 kamionnyi elem raktározására pedig egy helyi vállalkozással köt majd szerződést. Tavaly nagykorúságát ünnepelte a Karcagi Fesztivál, idén már 12 ezer vendéget vártak a 20 ezres városba, az egyik legízletesebb hungarikum a birkapörkölt ünnepére. Karcagi birkapörkölt az legalább annyira népszerű és elismert, mint a honfoglaló magyar íj, a magyar íjászat vagy a solymászat. Tehát ugyanabba a régi, pusztai, nomád örökségbe tartozik, amely nekünk, kunoknak szívünkhöz közel álló különleges érték. A hagyományos karcagi birkapörkölt öntött vaslábosban, úgynevezett kaszrolyban készül. Attól hungarikum, hogy a birka minden elemét felhasználjuk a pörkölt készítéshez, a perzselt fej, a perzselt köröm, a belsőség, a megtisztított pacal, és természetesen a minőségi birka. A magyar lakosság éves birkahús fogyasztása alig éri el a fél kilót. Karcagon ez a mutató az országos átlag többszöröse. Ünnepeljük együtt nem csak a birka főzésnek az ünnepét, hanem a magyar népi hagyományok, a tradíciónak, a hagyományápolásnak is az ünnepét. A helyi hagyományokat őrző egyesület 20 évvel ezelőtti kezdeményezése az Alföld legnagyobb gasztronómiai fesztiválja lett. Tehát én azt szeretném, hogy a Dunántúlon például, akik nem szeretik a birkát, hogy azok is megszeressék, és én úgy gondolom, hogy ahányszor még elmentünk, még ez sikerült is. Szép hungarik filozofia. Kellemesen csípős. Kava is érződik. Igen. Nagyon finom sűrű szapja. Nagyon finom. Hát nem tudok rá mit mondani, nagyon finom, tényleg nagyon finom. A háromnapos fesztiválra idén is ellátogattak Karcagváros határon túli magyar testvértelepüléseinek képviselői is.
Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk az Akácigen gyógyfürdőben, András Istvánnal beszélgettünk arról, hogy hogyan is indult a szezon, hiszen azért már jó másfél hónap eltelt ebből a gyönyörű időből. Tisztelettel köszöntöm én is a kedves nézőket. Hát a szent szezonunk, ha egy szóval mondanám, jól indult. A tavalyi ugyan ezen időszakhoz képest 3-4%-kal több vendégünk volt. Ha a kereskedelmi szálláshelyet nézik, ott pedig 24%-kal volt több vendégünk. Ezt tulajdonképpen elértük azzal, hogy különféle rendezvényeket szerveztünk már az eddigiek során. Tehát tavaszindítóként kezdtük a nyugdíjas művészeti találkozóval, ahol mondhatnénk ott is egy adatot, hogy több mint 1200 fő volt, mind meghívott vendég, mind a érdeklődő a műsorok iránt, illetve filmvetítésünk volt, illetve volt egy operett műsorunk, amely a Pesti Színház vendégei adtak elő egy nagyon színvonalas előadást, szinte azt mondom, hogy a színpad előtti medence egy teltházas volt, tehát nagyon jól sikerült, és természetesen a továbbiakban is, hogyha amennyiben jó időnk lesz, és majd ez lehetővé teszi, a többi rendezvényekre is várjuk majd a még több vendéget. Hát a mi rendezvényeink lesznek még a nyáron, tehát lesz még ezen kívül még mindig filmvetítést tervezünk, amelyet majd a különféle híradásokban majd tájékoztatjuk a kedves vendégeket, illetve lesz az Akácliget nap, amely a már harmadjára kerül majd megrendezésre, strandok éjszakája, ősszel a motoros találkozó, és a továbbiakban majd később tájékoztatjuk a vendégeket, tehát ugyanúgy majd ősszel, tehát mondhatnám azt, hogy szeptemberben ugyanúgy elindítjuk megint az éjszakai fürdőzéseket, ahogy eddig itt a télen is megtörténtek ezek a dolgok, és elég nagy sikere van, tehát ezt nem is akarjuk abba hagyni. És hát azt gondolom, hogy a legfontosabb kérdés az mindig az, hogy mennyibe kerül a belépő, hiszen aki még nem volt, az azért kíváncsi, hogy volt-e emelés, mennyire tud bejönni a karcagi fürdőbe. Hát örömmel tájékoztatom kedves vendégeinket, hogy a tavalyi áron nem változtattunk, tehát ugyanannyiért tudnak bejönni a vendégek. Vannak esetleg kedvezmények? Igen, hát többféle jelcsi konstrukciónk van, ami szintén tavaly is működött, és ugyanígy van az idén is. Ez természetesen az ártáblázaton, meg a online Facebook vonalunkon, illetve a honlapunkon meg lehet tekinteni. Aki járt erre, azért láthatta, hogy nagyon sok lakókocsi is volt időközönként, majdnem telt házat is elértek. Igen, most már azt mondom, hogy beérett a kempingnek ez a vendégkör formája, ami most jelen pillanatban van. Hát amit mondtam is a riport elején, hogy 24%-kal növekedett meg a kereskedelmi szálláshelynek a látogatottsága. Ez elsősorban a lakókocsisok növelték meg, mert amúgy a faházakban, apartman szobákban is elég sokszor teltházaink vannak. Van még kapacitásunk, de már a nyári hónapokra eléggé le vannak foglalva, tehát időben kell majd foglalni, akik még ezután szeretnének jönni. Azért beszéljünk arról is, hogy táborok is szoktak itt lenni, hiszen úgy tudom, hogy a logopédiai tábor már megvolt. Milyen lekötöttségek vannak a nyára? Táborok. Hát azt mondom, hogy nagyon sok táborozni vágyó jön ide a faházakkal kapcsolatosan elsősorban. Most például volt a logopédiai tábor, ahogy ön is mondta, de a úszótábor, baráti találkozók, tehát rengeteg olyan vendég jön, aki a kis csendes fürdőnket meg a lehetőségeit kihasználva itt tartják meg a családi eseményeket, tehát nagyon népszerű lett most már, és ez is ilyen. Hát így mondom, hogy most már így bejáratott formája lett ennek a dolognak. Azt gondolom, hogy azért ez az elmúlt éveknek is köszönhető, hogy megszerették sokan a fürdőt, és tényleg ide kijönnek egy-egy családi eseményre is. Van-e esetleg olyan újdonság, hiszen itt az előbb, hogy bejöttünk, pont a pár a kapu csapott meg bennünket, tehát van-e olyan, amikor mondjuk itt a nagy melegben gondolnak a vendégekre? Igen, hát még az árnyékolással azért vannak gondjaink, tehát ezért is tettük fel ezeket a párakapukat itt a bejáratnál, illetve bent a gyógymedence környékén. Többfajta változtatást csinálgatunk a fürdőt, hát apránként tudunk haladni, amik a anyagi lehetőségek, amit lehetővé tesznek, tehát tavaly is az, hogy ivókutat tettünk például a főközlekedési útvonalba, akkor elméletileg jövő héten már a Gyógy 1-2 medencénél például kirakunk egy digitális hőmérsékletmérő, amely víz hőmérsékletét mutatja, tehát nem csak a rendeletileg előírt kötelező táblán lehet látni azt, hogy mettől meddig van, hanem a pillanatnyi hőmérsékletet is látni fogják majd a vendégek, hogy hány fokos a víz.
Akkor azt gondolom, hogy ez mind az ő kis kényelmüket is szolgálja majd. A gyógyászati kezelések azok ugyanúgy mennek folyamatosan, gondolom. Így van, azt mondom, hogy majdnem teljes lekötött kapacitásunk van, de hát természetesen itt a vendégek váltják sorra, amikor lemennek ezek a kezelés kúra, vagy kúra kezelések, már nem is tudom, hogy fogalmazzam pontosan, és tehát természetesen előre bejelentkezéssel nincs olyan, hogy nagy várakozási időpont. Akkor én jó nyarat kívánok önöknek és sok vendéget. Köszönöm szépen, és várjuk kedves vendégeinket. Köszöntöm nézőinket, Labon Sándorral beszélgetek itt mögöttünk, a Rákbetegek Országos Szövetsége karcagi csoportja van mögöttünk, hiszen Sanyi, és elnézést nézőinktől a tegezésért, de nagyon régóta ismerjük egymást. Holnap hajnalban egy hosszú útra fogsz elindulni, ismét kerékpára pattansz azért, hogy segíthess. Honnan jött most ez az ötlet, hiszen egy nem mindennapi útra vállalkozol? Hasonlóképpen az eddigiekhez képest, ugye elsősorban a daganatos beteg gyermekeken szeretnénk ugye segíteni, illetve a hozzávalót megteremteni. Tehát indítatásom az a elmúlt évekhez képest hasonló. Most az, hogy ezt a vállalkozást így terveztem meg, ez onnan adódott, hogy kisebb-nagyobb sérülésekkel bajlódtam a lábammal, és ezért ugye a futást egy kicsit szüneteltetni kell. Most ebből adódóan maradt a kerékpár, ugye, amit úgy szint szeretek csinálni. Még tavaly ősszel volt egy ilyen kósza gondolatom, hogy valami ilyesmi vállalkozásba kellene kezdeni. Véletlen rátaláltam egy versenyre is, amit meg is akartak szervezni, csak szponzor hiányában ez most elmarad, viszont én maradtam az eredeti tervnél, így aztán most itt vagyunk, és amit ősszel elterveztem, azt most reméljük, hogy sikerül is megcsinálni. Mi is ez pontosan, hiszen azért nem biztos, hogy mindenki látta ezt a plakátot, hogy hova indulsz most először, és utána a szokásos szeps is az megmaradt, de most egy nagyobb terv van. Igen, hát ez úgy néz ki, hogy holnap hajnalban, június 15-én elindulunk, és az ország határ körbe fogom biciklizni, körbe tekerem Magyarországot. És így körülbelül egy 1500 kilométer lesz meg 4-5 nap alatt, hát ugye ezt majd az időjárás dönti el jóformán, hogy mennyire engedi azt, hogy haladjak. És a következő héten, 23-án, ha jól tudom, pénteken indulok el, megint ki biciklizek Szepsibe, ott másnap vár rám egy kerékpáros verseny, ott végigmegyek, az egy 66 kilométeres verseny, és utána a birkafőző éjszakáján vagy vasárnap hajnalban megint hazajövök, így körülbelül durván egy 2000 kilométer fog összegyűlni. Az embert mi hajt egy ilyen útra, hiszen azért itt van a családod, akik azért mögötted vannak és segítenek mindenben, de mi hajt téged, ez már, bocsánat a szója, de szinte megszállottként segítesz a rákbetegeknek. Segíteni akarás, ennyi. Tehát, ha te alapból ilyen vagy, tehát én tudom, hogy te alapból is ilyen természet vagy. Minden emberben benne van, ez csak, hogy mondjam, a mai élet a sok emberben ezt valahogy elhomályosítja, és nem lát ki a fejéből. Hát ezért is próbálom ezt csinálni, hogy hát, ha esetleg ugye az embereknek kinyílik a szeme, hogy egy korsó sör vagy egy csomag csipszárát jobban tenni, hogyha felajánlaná a rászoruló gyermekeknek. Most van konkrét valakinek, hiszen azért volt korábban példa arra, hogy konkrét személynek gyűjtöttétek ezt a pénzt, és egyáltalán hogyan lehet téged támogatni? Konkrét szeméről én most nem tudok beszélni. A támogatás az úgy néz ki, hogy az összegyűlt kilométerekből bárki, bármennyit, amennyit gondol, 500 forint per kilométer, nevezzük így áron, meg tudja vásárolni, és a befolyt összeget így a mindig van regmény daganatos betegekért alapítvány számlájára tudja átutalni. Én azt kívánom, hogy legyen balesetmentes ez az út, és sikerüljön teljesítened, és hát a családod mindig melletted van, azt gondolom, hogy ez a legnagyobb erő neked. Ez így van, tehát nélkülük ez nem is menne. Hát 100%-osan mögöttem vannak, úgyhogy köszönöm nekik is, hogy ezt az, hogy mondjam, elszántságot, elhivatottságot, illetve néha-néha azt mondják, hogy ugye őrültséget támogatni tudják, még ha nem is értenek vele egyet, de hát most mit csináljanak szegények, ha én ilyen vagyok, akkor muszáj.
Hát ismerem anyukádat is, a párodat is, kisfiad, azért még kicsi, hogy ezt ő úgy átérezze, de ők is nem, azért nem értenek veled egyet, hanem féltenek, hogy nehogy megsérülj, tehát magával a céllal ők is egyet értenek. Természetesen ez így van, ugye mindenki a testi épségét rangsorolja előre, viszont, hogy mondjam, én ezzel nem foglalkozhatok, mert akkor az ember bele se vágna ilyen dolgokba. Természetesen meg kell tervezni a dolgokat, mindenre fel kell készülni, de nagyon komolyan nem szabad az ilyen dolgokba belebonyolódni, mert akkor az ember rögtön hitét veszti, és azt mondja, hogy hú, hát akkor bele se vágok. Hát akkor én azt kívánom, hogy akkor legyen sikeres ez az utad, és akkor először tekert körbe az országot, és akkor a birkafőző éjszakáján megtalálkozzunk ismét. Köszönöm szépen, bízunk benne, hogy így lesz. Váci Attilánéval beszélgetünk, hiszen az előbb Sanyi elmondta, hogy mindig az alapítványt segíti. Milyen érzés így útra indítani ezt a fiatal embert, aki azért ekkora célt tűzött maga elé? Egy nagyon furcsa érzés van benne. Féltés, mondjuk nem ennek kellene lenni az elsőnek, büszkeség, aggodalom, hát sok minden sorolhatnék még így, és tényleg ezek közül kiemelném a büszkeséget. Azért az országban nem sok ilyen fiatal ember van, nem ilyen sok ilyen jó civil szervezet, mint mi, hát ezzel most kitűnünk. Azt gondolom, hogy ez egy jó egymásra találás volt mindkettőtök részéről, és jól tudjátok egymást segíteni. Azt azért mondjuk el, hogy hol található meg ez a számlaszám, amire lehet utalni a kilométerenkénti támogatást? Hát elsősorban mondom a weboldalunkat, a Mindig van remény, illetve azokon a szórólapokon, amelyeket ugye most terjesztünk, benne van a Szuperinfóba, a Hírmondóba, tehát tulajdonképpen aki akarja, ezt mindenki megtalálja. Reméljük, hogy sokan fogják támogatni, és hát a Sanyi eszentségét ismerve sikeres lesz ez az idei év is. Én sok hasonló utat kívánok még neked is, és az alapítványnak pedig sok hasonló támogatót. Köszönjük szépen! Köszöntöm nézőinket, a Karcagi Nagykun Református Gimnáziumban vagyunk. Kint az udvaron Szarkányi Tóth Andra tanárnővel beszélgetünk, hiszen diáknap van az iskolában. Hogyan készültek erre? A mai diáknapra úgy készültünk, hogy április hónapban összegyűlt a kis diák önkormányzata a sulina, és megbeszéltük a mai teendőket, hogy milyen feladatok lesznek. Itt láttuk azért, hogy a korábbi évekhez képest több változás van. Mi mindent kellett a diákoknak ma megcsinálniuk? Volt egy kis előzetes feladat, amit megkaptak a gyerekek körülbelül 3 hete, hogy egy körülbelül 5 perces videófilmet kellett készíteni telefonnal, vagy egy egyéb segédeszközzel. A témát adtuk meg, például téma volt, hogy krimi filmet kellett készíteni, vagy horrorfilmet, vagy mesét. Ez volt a beugró feladat. És aztán pedig különböző feladatokat, ügyességi feladatokat, zenefelismerést, tehát itt láttunk mi is néhány feladatot. Hogyan díjazzák a diákokat? Most eltérő módon az előző évekhez képest tallérokat kapnak a gyerekek, az osztályfőnökök visznek ilyen iskola nevével ellátott kis bankkártyát, és a kollégák arra írják föl az állomásokon szerzett pontokat, amelyeket tallérokra fognak beváltani nem soká. A főzés is máshogy van, hiszen ez a korábbi években osztályok főztek, most pedig nem. Igen, a fenntartónak szeretnénk megköszönni, illetve a vezetőségnek ezt a felajánlást, hogy marhapörköltet fogunk ebédelni, kb. Egy óra múlva remélhetőleg, ami nagyon finom, mert már megkóstoltam. Úgyhogy most nem diákok főznek, hanem profi szakácsok. Illetve diák profi szakácsok. Így van, mert 3 diákunk is benne van a főzőcsapatban. És aztán elkezdődik a nagy szünet, hogyan fogják útjára bocsájtani a diákokat, milyen kívánságokkal és milyen óhajokkal a szeptembert illetően. A gyerekektől jövő héten vasárnap köszönünk el az évzáró keretében, a végzősök pedig sajnos még a megpróbáltatás előtt állnak, ugyanis szóbeli érettségi kezdődik hétfőtől. A 10.-11. évfolyamos egészségügyi gyerekek pedig szakmai gyakorlaton vesznek részt. Többieknek pedig jó pihenést kívánunk majd. És hát akkor azt gondolom, hogy mindenki megtervezte már a nyarát, a szakmai gyakorlat után pedig ők is mennek majd nyaralni. Gondolom, hogy nyaralni, illetve lehet, hogy sokan diákmunkát is vállalnak, meg hát pihennek, remélem. De azt kívánom akkor, hogy mindenkinek teljen tartalmasan a nyara, és akkor szeptemberben újult erővel induljon a tanítás. Nagyon szépen köszönöm. Diák önkormányzat elnöke április óta Ferenci Tamás vele beszélgetünk. Tanárnő elmondta, hogy azért sok-sok munka van ebben a mai napban. Ti diákok ezt hogyan éltétek meg? Hát igen, elég sok munkánk volt benne. Úgy csináltuk, hogy ki lett mindenkinek adva egy-egy állomás,
és párban, tehát amilyen osztályból jöttek, és ők csinálták azokat az állomásokat, azokat szépen összeraktuk, 9 állomás lett összesen csinálva, és ezeket szépen tényleg egyberaktuk, és utána csinálhattuk a feladatokat. Hogyan fogadták a társaitok? Egy-két kis kínzó feladat is volt, azért itt láttuk, hogy a tornateremben sem volt egyszerű a feladat. Hogyan, mit kaptatok? Láttunk itt azért vizes vödrözést is. Mi volt az egésznek a mai napnak a benyomása számodra? Én úgy gondolom, hogy tehát ezen a napon fontos, hogy jól érezzük magunkat, és hogy vicces feladatokat csináljunk. Így merész feladatok is kerültek bele, például az ilyen vizezés, és úgy gondolom, egyébként mindenki élvezte. Tehát például én voltam itt a vizes feladatnál, és mindenki örömmel jött és örömmel csinálta. Mindenki pluszpontot is összeszerzett. Gondolom, aki kapta azért a hideg vizet, az nem biztos, hogy örült neki, de akkor azt mondod, hogy ez egy összetartó kapocs is volt az osztály közösségnek? Igen, úgy gondolom, hogy akik bevállalták, azok azért tényleg úgy voltak, hogy az osztályért kiállnak, és egyébként igen, az elején rossz volt, hogy hideg volt, de hát utána kiálltak a napra is, megszáradtak, szerencsére jó időnk van, így lehetett ezeket a feladatokat csinálni. Te még azért fiatal dökelnök vagy, tehát nem régóta vetted át 11-esként. Mit tartasz a legfontosabb feladatodnak? Mindenképp az, hogy nagyon jó diák életet hozzunk be az iskolába, mert az nagyon fontos. Szerintem, hogyha jó a diák élet az iskolában, akkor minden jól megy. Tehát akkor sok vidámság, sok-sok ilyen vicces, mint a mai nap. Igen, hogy összekovácsolódjon a diákság a gimnáziumba is, hogy tényleg, hogy mindenki büszkén mondja, hogy én a refibe tartozok. Hát akkor legyen így, és akkor jövő tanévben is sok-sok hasonló napot kívánunk nektek. Nagyon szépen köszönjük szépen. Sebők Róberttel beszélgettünk, aki éppen érettségi közben is van, de ő volt a Birka főző csapat egyik tagja, már odakint is az iskola részéről, most pedig marha pörkölt készült egy kis társasággal. Kikkel főztél? Csordás László a büfésünk, Kis Gergely, ő is benne volt a birkafőző társam volt, és ő legifjabb Csontos György, aki innesre kezdve szerintem már fogja venni az én stafétámat. És hát most marha pörköltet főztetek, mennyivel volt másabb felkészülni rá ízvilágban? Hát teljesen más ízvilág, nagyobb hús, másabb, ugye nem mi dolgoztuk fel, húsbordból jött, másabb, mint egy birka. Tehát akkor a rutinos főzés az megvolt már, tehát ezzel nem volt gondotok. Így van, én is, Gergő is, és Gyurika is már régebb óta főznek. És az osztálytársak a kritikusok, vagy ilyenkor ki dönti el az utolsó íz, ki adja meg, Laci bácsi vagy ti? Hát mi, ez közös döntés alapján. Minden négy kasztrolt, minden négyen viráltuk úgymond. Nem külön-külön, hanem mindenki megkósolta, mit érez, és akkor úgy. De gondolom csak a hagyományos fűszerezést használtátok. Persze. Só, bors, paprika, fokhagyma, vöröshagyma. És hogy érzed, hogy sikerült? Van különbség a kasztrolyok között? Nincs, mindegyik finom. Beszéljünk azért egy mondatot az érettségidről is. Hol tartasz most éppen, és hogy érzed? Hát az írásbeli részén már túl vagyunk, és jövő hét csütörtökön fog elkezdődni a szóbeli. És tanulással hogy érzed? Hát tanulgatunk. Van olyan tantárgy vagy témakör, amitől egy picit félsz, hogy nehogy azt, vagy arra egy picit jobban tanulsz? Hát a testnevelésre annyiból félek, hogy ugye februárban lesérült a lábam, és hogy nem tudom, hogy fog sikerülni, de minden magamtól kitelhetőt meg fog tenni. Akkor azt kívánjuk, hogy sikerüljön az érettség is, és utána pedig a későbbi tervédet is sikerüljön megvalósítani, és hát akkor találkozunk még a Birka Főző Egyesülettel, hiszen biztos, hogy sokszor látunk még birkát főzni. Így van, köszönöm szépen. Háttér című magazin műsorunkban mai vendégünk Ferenczi Béla. Köszöntöm kedves nézőinket Háttér című műsorunkban. Mai vendégünk Ferenczi Béla, nóta énekes, illetve a Karcagi Fakanál Forgatók főző csapatának a vezetője. Köszöntöm itt a stúdióban. Köszöntöm én is a Karcag Televízió nézőit, és köszöntelek benneteket.
Ugye itt a kis asztalunkon serlegek és oklevelek sorakoznak szép számban. A tavaszi, illetve a nyár elejé időszak igen mozgalmas volt a csapat életében, hiszen számos fesztiválon, főzőversenyen vett részt a csapat, ahol nem csak főzésre került sor, hanem ugye nóta éneklésre is. Ugye kezdjük a sort, tavasszal került megrendezésre a Bátszalókon a Tiszatór Böllér Fesztivál, és itt ezen a rendezményen a legfinomabb orja levesért egy nagyon szép oklevélben részesültetek. Meséljünk egy kicsit elő a rendezvényről. Hogyan született ez a felkérés, hogyan érkezett oda a csapat? Hát ugye megkeresett a zsűri elnöke, és azt kérte, hogy ha van lehetőségünk, akkor tudnánk-e részt venni egy ilyen Böllér Fesztiválon. Hát ugye nagyon nehezen sikerült összeszedni a csapatot, mert 6 fővel kellett indulni, és ugye mind amatőr, tehát akiket hoztunk magunkkal, azok mind amatőrök. A hozzávalókat azt ugye a 25 000 forintot be kellett fizetni a sertést, és akkor ott nézték, hogy szúrjuk, hogy folyatjuk ki a vérét, aztán perzselést nézték, aztán a hentelést nézték, majd a feldolgozást, és mindegyikből kellett ott adni mintát, illetve meg kellett kóstolni mindent. Tehát kóstolni egyre adtak el mindent. És akkor ugye nagyon vontatottan nehezen indult, tehát ugye alig akart meghalni csóró állat, és akkor már ugye be is jött a szlogen, hogy újraélesszük, vagy mi csináljunk? És akkor ugye ez kezdődött így, majd utána jó messzire el kellett vinni, ugye, ahol perzselni kellett, ahol volt a csapat ugye felállása. És akkor feldolgoztuk szépen, majd utána a zsűri elé került minden, tehát a leves, a káposztást, hús, amit mi Karcagon szokás szerint készítünk, mi hagyományosan, ahogy, mert mindenkinek a hagyomány szerinti ízekre voltak kíváncsiak a zsűri. Én természetesen birkapörkötöt is főztem még mellette, azt itt viszont nem minősítettük, de azért, hogy Karcagot ugye képviseljük a Hungarikummal, én ott főztem egy birkát. Rengetegen voltak jelzem, tehát olyan közel 5000 emberről van szó, vendégtől kezdve csapatok közel 50 fős csapatról van szó. A feleségem, ő főzte a orjalevest, ami nagyon büszkék vagyunk, itt van az eredménye. Hurkakolbásztól kezdve, amit el lehet képzelni, azok mind jól sikerültek. Kaptunk a díj mellé egy oklevelet, és akkor üstöt, üstházat, kolárist, rengeteg italt, egy egész kaska ilyen sült dolgokat is kaptunk. Ez egy összeszokott csapat, elmondható? Nem mondható el. Tehát úgy verbuváltam őket, hogy te tudnál ráérni. Uh-huh. Volt, aki szabadságot kellett, hogy kivegyen, és akkor ugye tehát teljesen amatőr csapatot állítottam. Erre az alkalomra volt, igen, ez a csapat összeállítva. Egyébként főzőcskézik együtt egy csapat? Hogyne? Más alkalmakkor? Vagyunk négyen egyébként, uh-huh, benne. A feleségem és én vagyunk ketten a magja, úgy mondom, uh-huh, és a szellemi ötlet adó gazdája. És ugye már külön készítettünk, mert ugye nézni, mindent néznek. Nézik az udvart, nézik az asztalt, mi van az asztalon, mik vannak, hogy a higiéniára figyelni kell, oda kell figyelni a csapatra. Nem szabad, hogy részegedjünk le, mert ugye ott aztán van ám ital kiméréstől kezdve minden, mert már lassan odafolyik, hogy eszünk, iszunk, szórakozunk, ki a legvidámabb csapat, ki a legrészegebb csapat, mindent vizsgáznak, és ugye mi vizsgázunk, a magyarul azt lehet mondani, és mi arra is figyeltünk, hogy azért ne ittasodjunk le. Szépen odafigyeltünk mindenre, figyeltek akkor az ételekre, hogy hogyan készítjük föl, nem égetjük le, hát ugye a kozmára arra, nagyon úgy kell vigyáznunk. Nem mindegy, hogy mikor visszük be a zsűrihez, forró ez az étel, vagy hideg az az étel, ezekre mind a köreteket, hogy tálaljuk, miben tálaljuk azokat föl. Tehát ez egy koncentrált szervezést igényel, mindenre oda kellett, minden apró kis részletre oda kellett figyelni, hogyha az ember szeretne valamilyen szép helyezést és eredményt elérni, de úgy látszik, hogy ez sikerült, hiszen ez az oklevél tanúsítja. De ugye folytatódott a sor a következő főzőversennyel, mégpedig ugye Nagykátára utazott a csapat, és itt
birka pörköltet főztetek. Igen, igen. Itt viszont hárman voltunk a csapattal együtt, és ugye be kellett nevezni, mindenki birkát főzött. És akkor ugye azért egy 35 fős csapatról van szó, és nagyon jó rendezés volt, elmondhatom. És oda kellett készülni már azért egy nappal előtte, hogy azért megismerkedjünk a helyszínnel, aztán a fogadóbizottság ugye ott megvendégelt bennünket, és mindenki szinte birkát főzött. Na most ott azért előrukkolni karcagi létünkre, jó, persze, van már egy kis előnyünk annyiban, hogy a Hungarikum ne tudja a karcagi birkapörkölt, de mi a saját ízünket szeretnénk vinni, és ugye elég nehéz volt a verseny. De azért elhoztunk egy kis díjat. Többféleképpen került ott elkészítésre a birkapörkölt? Hogyne. Tehát volt időnk természetesen annyi, azért néhány fél órára azért körbenézegettünk, hogy kik hogy főznek. Bográsba főztek, volt, aki lábasba főzött, de nagyon kevesen főztek úgy, mint mintát lábasba talán, vagy két csapat főzött. A többi mindenki bográsba főzött. Üstházba, tehát volt, aki le is égett, tehát természetesen oda kell figyelni. Bort öntenek bele, paradicsomot, zöld paprikát, minden, majoranát, Istenem mondom, hát mindenki. Jó, természetesen ez ugye a környező településekről, akik ugye beneveztek, meg városokból. Ugye ott más szájízek vannak, másképp készítik el a birkát. Volt, aki olyan vastag csontokat tettek bele, hát mondom, Istenem, hát ez hogy fog ez megfőni? Hát mondom, jól van, hát mi nem szólunk egy szót, majd a végén kiderül a sor. Akkor igen, kreatív és változatos birkapörköltek kerültek megfőzésre, de a karcagi módra főzött birkapörkölt azért elnyerte a maga díját. A parkparti, 7., 8. parkparti karancslapújtő helyen, ott milyen főzőverseny került megrendezésre? Ott, hogy is mondjam, tehát ilyen, mert ez mikor is volt? Mert már tavasszal volt. Már májusban volt. Elején igen, tartunk. Mert nagyon sok fele hívnak bennünket egyébként. Ez tájjellegű ételek főzőversenye volt. Tehát ott is fent a hegyvidéken vagyunk. Ezt már tavaly is meghívtak bennünket a Duci csapat rendezésében, Mártikáig, és újból elhívtak bennünket májusba. Sőt, fölhívnak most megint jövő héten bennünket, ott fogunk találkozni. De nem főzünk, mert csak meghívtak, mint vendégénekes, illetve a csapatot. És arról van szó, hogy ugye a Csetneki László volt a zsűri elnöke, és Laci bácsi is most legutóbb meghívott bennünket Bogácsra, és azt mondta, hogy feltétlenül birkát kell, hogy főzzünk. Ott is birkát főztünk, itt is birkát főzünk. Szinte mi Karcagról csak azt mondhatom, hogy ha csak lehet, és egy mód van rá, a birkapörköltet az ugye nem fogjuk kihagyni, mert ugye ha már Karcagról érkezünk, akkor nyilvánvaló, hogy akik oda érkeznek vendégek, és már elég szép híre van a karcagi birkapörkölt főző versenynek, és ha megyünk Karcagról, mindig megkérdezik, hogy birkát, ugye hoztál Béla, mondom, rendben van, hozok, és akkor főzünk. Nagyon kíváncsiak egyébként az ízekre, mert vannak, akik nem tudnak elérkezni erre a szép számú eseményre itt Karcagra, de mi visszük azért a hírét, illetve az ízét. Na most ugye ott is ugye birkapörköltöt főztünk, meg főztünk természetesen levest, és ott birka gulyást főztünk még mellé, és ott ugye hoztunk el egy külön díjat. Tehát akármilyen főzőverseny kerül meghirdetésre, nem maradhat el a karcagi birkapörkölt. Tehát az mindig kísérője a főzőversenyeknek nagyon helyesen. És júniusban volt a következő fellépés, mégpedig a 15. Gyomaendrődi Bogrács napján, és ez egy paprikás krumpli főzőverseny. Így van. Hát ugye hagyományosan mink, ahogy elkészítjük a paprikás krumplit, én elmondtam a feleségemnek, hogy a karcagi módon készítsük el, és erre kíváncsiak az ottani zsűrizők is, de mi azért még most háromféle ételre készítünk, ugye paprikás krumpli, illetve kakaspörköltöt vittem, illetve a természetesen ki nem hagyott ugye birkapörkölt. És a paprikás krumplival ugyan nem nyertünk, de a kakaspörköltel azzal viszont. Mert ugye a fontos az, hogy
Mi arra törekszünk, hogy a hagyományok ízére, ami az udvaron kapirgál kakas, mi azt vittük el, és három kakas főzte meg egy lábasba. És azok az ízek, hát azokat felejthetetlenek, tehát azok, ami hagyományosan mi felkészítjük úgy, most nem akarom felsorolni, de nagyon jó volt és jó sikerült. Tehát minden főzőversenyen a karcagi ízeket, a karcagi hagyományos ízeket főzitek meg, és ismertetitek meg a közönséggel, akik oda ellátogatnak. Igen. Ugyancsak júniusban, most 25-én, az most volt hétvégén, a 24. Ligetaljai Kulturális Napok keretében került sor főételek főzőversenyére? Főételek versenyére jelentkeztünk be. Annyit szabadok elmondanom, hogy 4 napon keresztül most folyamatosan főztünk. Ugye felkértek bennünket Abáncsalókra a Malom Park fogadó étterem, illetve szálloda. Abáncsalókon található, nagyon szép helyen van, és a vezetője Pálma fölkért, hogy főzzünk már ott birkapörköltöt, illetve tyúkhúslevest, gyöngyi levest, órja levest, süteményeket készített a feleségem, 8 féle süteménnyel készültünk, és ugye ez egészen este 8 óráig még egy tortát is készítettünk, és ez minden nap friss ételeket készítettünk. A tűző napon voltunk, hát leégtünk teljesen, nem természetesen van sátrunk is, de azért ki kell menni, és akkor az ételeket ugye oda kell figyelni rájuk, illetve jöttek a vendégek, ki kell szolgálni őket, ott is ugye kóstoljegyre árultuk ugye az ételeket, és ez volt csütörtökön, pénteken, szombaton elmentünk Bogácsra, Bogácson, mint látható majd a relikvia, illetve az oklevél, ott Csetneki Lazi bácsi volt az elnök, illetve vasárnap meg elmentünk Nyíradonyba. Ott főztünk, és ott kaptam meg a birkának a eredményét, az első helyezést kaptam meg. És mindenhol birkapörkötöt főztünk, természetesen, és akkor a leveseket, és ezek a főző ételek versenyén neveztünk be birka gulyással vasárnap, illetve birkapörkölttel. És megkérdezte ott is ugye a TV főszerkesztője, hogy Béla, nem unjátok? Jó még mindig? Jó még a birkapörkölt? Mondom, én minden nap meg tudnám enni a birkapörköltöt. A kedves feleségem az már azt mondja, hogy ha csak lehet, akkor inkább hamburgert, vagy inkább valami más, hotdogot, vagy valamit nyugodtan hozhatunk, mert ő neki már ugye becsömölt tőle. De most azt mondtam, most egy hónapig nem menjünk sem erre se, de mindig folyamatos felkérésünk van, és minden héten, hétvégén általában oda vagyunk a karcagi fakanál forgatók, járnak, úgymond minden fesztiválra részt fogunk venni, ahová természetesen meghívnak bennünket. Tehát akkor mozgalmas a tavasz, illetve a nyári időszak a fakanál forgatók számára. Ugye ezeken a versenyeken, fesztiválokon főzésre kerül a sor, de azt tudjuk, hogy te nóta énekes is vagy. Hogyan alakult az idei tavasz, illetve mi vár még rád a nyáron, az elkövetkezendő időszakban? Hát ugye történt az, mint elmondtam is, hogy ahogy ugye járunk fesztiválokra, falunapokra, rendezvények alkalmával, ugye bemutatkozom természetesen, és a szervező megkér, hogy néhány 10 perces, 20 perces kis műsorral rukkoljak elő. Természetesen ott a hagyományos öltözetben, akik ott részt vesznek, én, ha van időm, akkor átöltözöm, és akkor ott énekelek. Egy olyan kis 2-3 csokrot szoktam általában énekelni. Van, amikor van kíséretünk, van, amikor nincsen kíséretünk, és akkor ugye népdalt kell énekelnem. A legtöbbször, ugye hadd mutassam, mert inkább azt mondom, hogy a Tehéntánc zenekar volt, és egyébként itt Karcagon, de azt hiszem a tavaly ősszel voltak itt, emődiek egyébként, ők kísérnek engem, mert harmonikán a Ágika, a Jenő, az pedig lenne. Én úgy tudom, hogy a szaxofon, de van ez prim szaxofon, az a hosszú, de ez a hajlított, na az a... Szoprán szaxofon, igen, köszönöm szépen, szoprán szaxofon, nem a zenei szakértő, és van egy dobos, aki a András, ők kísérnek így hárman, és lehívtam őket a Abáncsalókra és erre a 2 napos rendezvényre. Lementünk a
a gátról, belementünk a vízbe is. A vízbe is videó felkészítés minden volt, felvettek bennünket, és nagyon sokan megköszönték, tapsoltak bennünket, és csalogattuk a vendégeket végül is a fogadóba, hogy jöjjenek nyugodtan megkóstolni a karcagi ízeket, illetve énekelünk, majd tettünk egy kört a főtéren, és egy ilyen kis nosztalgia műsort adtunk elő. Tehát akkor ezeken a fesztiválokon az étkek, a nóta, a magyar nóta, tehát minden, ami szemszájnak, fülnek ingere, az megtalálható. Kívánom, hogy az elkövetkezendőkben is sok-sok ilyen rendezvényen vegyetek részt, és ilyen szép helyezésekkel térjetek haza, és legyen még sok-sok fellépés. Nagyon szépen köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves nézőink, köszönöm szépen a figyelmüket. Kedves nézőink, köszönjük figyelmüket! Rövid reklám után folytatjuk adásunkat.